How is everyone? Hogy érzitek magatokat ma? Okay? Minden rendben? So, we will meditate. Meditációval fogunk kezdeni ma reggel. So prepare yourself to be able to sit for a while. Készülj fel arra, hogy egy ideig ülő helyzetben legyél. So you feel quite comfortable. Ami kényelmes neked. But also you are not falling asleep. De azért ne annyira kényelmes, hogy elaludjál. You can close your eyes. Szeretnéd, zárd be a szemeidet. And withdraw the tension. És vond vissza a feszültséget, So it's a kind of, we can say right now, switch. Úgy is mondhatjuk ezt, így is kifejezhetjük, hogy ez egy átkapcsolás. From doing, reacting. A reagálásból, a csinálomságból. Into undoing. Abba, amikor nem teszünk semmit. So in some way you resign. Tehát bizonyos módon kikapcsolsz. Achieving, grasping. Leállsz abban, hogy mindig elérj valamit, mindig knowing, megérts valamit. Resisting. Megtudjál valamit, ellenállj. Changing. Változz. Efforting. Erőltetni valamit. You resign. Mindezt most hátrahagyod. Let go. Elengeded. Mentally we know what it means. Tudjuk az elménkben, hogy mit jelent mindez. But I want your body to resign. Let go. Azt szeretném, hogy engedd el a testedet is. Relax. És pihenjen meg. So it's active. Letting go. Tehát ez most egy aktív elengedés. It's not passive in a way. Így módon nem passzív mindez. And I'm saying just this once because it's just a split second. És csak egyszer mondom ezt, hiszen ez csak egy pillanatnak a tört része. To let go and allow. Hogy elengedj, hogy megengedj. In one instant. Egy pillanat alatt. For this moment to be as it is. Hogy megengedd ennek a pillanatnak, hogy az legyen, amit csak szeretne lenni. Stop resisting this moment. Ne állj ellen ennek a pillanatnak. How to stop resisting in your head? Hogyan ne álljunk ellen az elménkben? By letting it be free. Azáltal, hogy szabaddá tesszük. Megengedjük, hogy szabad legyen. How to resign, let go on body level. És hogyan engedjük meg ugyanezt a testünknek? Experience it right now. Tapasztald meg ezt most. See if you can rest even more. Lássad meg azt is, hogy képes vagy-e még mélyebbre in your body. Elengedni és relaxálni a testedben. So your breath can rest. Hogy még a lélegzeted is megpihenhessen. Your belly, your head, your stomach, fejed, everything can a hasterülete, rest right now. Minden egyes testrészed megengedett, hogy megpihenjen. So you are not
fighting with this moment. You simply allow. Nem harcolsz ezzel a pillanattal. Egész egyszerűen csak megengeded, hogy történjen. And now using your perception, És az észlelésedet használva most see the checking if any of your body ellenőrizzed le, hogy bármi is van a testedben még, or mind vagy az elmédben, struggles right now, and if you can let go of it. Ami ellenáll vagy küzd. És ha képes vagy rá, engedd el azt is. Are you holding on to something specific at the moment? Megkapaszkodtál bármiben is ebben a pillanatban? Only you can notice. Csak te veheted észre ezt. If you find a place you can let go of, simply do. Találsz egy helyet, ahol mindezt megengedheted, hogy elengeded, tedd meg most. Give yourself a moment for that, to detect those places if Egy they are. pillanatot magadnak, hogy felfedezhessd magadban ezeket a helyeket, hogy léteznek-e. And now simply do nothing. Most engedd meg magadnak, semmit se tegyél. Feel this. Érezd át ezt. Feel this expression of totality. Érezd át kifejeződését ennek a mindennek, ennek a teljességnek. I don't mean something in imagination. Nem valami olyasmire gondolok, amit elképzelsz. I mean feel precisely this moment. Ezt a pillanatot érezd át a maga teljességében. Not by understanding it, Nem azáltal, hogy megpróbálod megérteni, but by being it. hanem azáltal, hogy egyé válsz vele. Inhaling and exhaling it. Belégzed és kilégzed. Feel this second. Érzékeld ezt a pillanatot. And this second. És a következőt. Let go of thinking about it. Nem szükséges, hogy gondolkozzál ezen most. Instead, taste this moment. Ehelyett teljes mértékben ízleld meg a pillanatot. Do not analyze it. Nem szükséges, hogy megvizsgáld most. Let go into feeling. Engedd meg magadnak, hogy csak Being. átérezzed, hogy ezzé válj. And do not resist purposefully. És ne legyen meg a szándékod, hogy ellenállj. No matter what comes to the mind, or no matter what you Bármi is feel, jelenjen meg az érzések, vagy az elme világában. no matter what comes out, Bármi is jelenjen meg. do not resist. Welcome. Ne állj ellen, üdvözöld. Welcome this feeling. Üdvözöld az érzéseket. Like you were a newborn baby, Mintha egy újszülött gyermek lennél, taking this first breath, aki az első lélegzetét veszi. tasting it. Ízlel, Taste yourself.
Ízleld meg önmagad, az önvalód. Taste life itself. Ízleld meg az életet úgy, ahogy van. Taste this breath. Ízleld a lélegzetet, This heartbeat. és a szívdobbanást. Those sounds. Ezeket a hangokat, This vibration. ezt a vibrációt. Don't think about it. Feel it. Ne Taste it. gondolkozz rajta. Ízleld, és érezzed át. Feel this warmth. Érezzed ezt a melegséget. Don't be apart. Simply be one with this. Ne állj külön. Egész egyszerűen engedd meg, hogy egyé válj mindezzel. One with the sound. Egy a hangokkal, One with vibration. egy a rezgéssel. You don't have to do it. Nem szükséges It's tenned, already so. vagy csinálnod. Vedd észre, hogy ez már eleve így van. Oneness with thoughts, feelings, Egynek lenni sensations, az sounds. érzésekkel, hangokkal, érzetekkel, gondolatokkal. Don't divide this. Simply experience. Ne osszad meg, csak tapasztald. Taste this miracle of this moment. Ízleld meg ennek a pillanatnak a csodáját. Where you know nothing, Ahol nem tudsz semmit sem. you simply experience. Egyszerűen csak tapasztalsz. Where there is no future, Itt nem létezik a jövő, there is no past, és a múlt sem. there is no memory. Nincsen emlékezet. You are too busy experiencing this to be bothered Túlságosan. by past and future. Elfoglalt vagy ahhoz, hogy megtapasztalt azt, ami itt van jelen, vagy a múlttal, vagy a jövővel foglalkozz. And even this És még ez is. is moving. Vedd észre, hogy mozdul, áramlik, Open, alive, nyitott és élő, welcoming, befogadó, embracing hátölelő, everything. minden. Without attitude of welcoming. Bármilyen hozzáállástól Simply mentes, welcoming. abban, ahogy befogad. Csak egész egyszerűen elfogad, befogad. You know nothing about fear. Semmit sem ismersz a félelemről. You know nothing about past and future. Semmit sem ismersz a jövőről és a múltról. You know nothing at all. Semmit sem ismersz. Like tabula rasa. Mintha teljes mértékben letisztultál volna, és Empty. újra kezdenél. Empty. Üres, Openness. üres és nyitott. Allowance. Megengedés. Manifesting as this right now. És így teremtődik meg eként. You don't know the purpose, you don't know the goal, Nem you know ismered a nothing. célját, nem ismered, hogy hova tart, semmit sem tudsz.
Feel how it feels. Érezd át, hogy milyen érzés. When you step out from the mind. Amikor kilépsz az elmédből. Do not analyze. It's not necessary. Nem szükséges megvizsgálnod, vagy értelmezned. Erre most nincs szükség itt. So in a way you are in tuning Bizonyos módon into something which is already so. Valamibe, ami mindig is ott volt, mindig is itt van. You are in tuning into something Ráhangolódsz valamire, which is already that way. ami öröktől fogva így volt. So simply step out of the way. Egyszerűen csak állj félre az útjából. Or if resistance comes in thought form, Hogyha egy gondolat formájában ellenállást veszel észre, only notice but do not judge it. csak vedd észre, de ne ítélkezz felette. See also how resistance manifests. Vedd észre azt, hogy hogyan jelenik meg az ellenállás In this case, ebben az esetben. there is thousands of resistance or even more. 1000 és 1000 ellenállás lehet, vagy még annál is több. See if you say yes to this moment or Lásd meg no. azt, ha igent mondasz erre a pillanatra, vagy pedig nemet. What are you saying right now to this Mi moment? a válaszod erre a pillanatra most? If you say no, Ha nemet válaszolsz, you probably feel separation, valószínűleg érzed a szeparációt, maybe contraction, esetleg összehúzódást, some subtle or gross suffering. esetleg a szenvedésnek a parányi vagy nagyobb mértékét. Every time you say no to this moment, Mindig, amikor as it already elutasítjuk is. ezt az adott pillanatot úgy, ahogy van. And this is called psychological suffering, És ez pszichés szenvedés. which is only the Így mind's nevezzük. resistance. De ez tulajdonképpen az elménk ellenállása. I'm not saying it's bad or good, Nem ítélem meg, hogy jó vagy rossz. only notice how it is in your perception. Egész egyszerűen csak vedd észre, hogy a te észlelésedben most ez hogy van. Once again, check out if you are saying Még egyszer vizsgáld meg. no, I don't want, Nem, I nem don't szeretném, nem tetszik, I don't want to participate, I'm elsewhere. nem szeretnék ebben részt venni, máshol szeretnék lenni. Are you really here? Tényleg itt vagy? And also see how it is Azt is lássad meg, hogy when you say yes to this moment. mi történik akkor, ha igennel válaszolsz, elfogadod a jelen pillanatot This way, ezen a módon. how it feels Milyen right now when you érzés say most yes to this moment. erre a pillanatra, azt mondod, hogy igen. When you do not resist. Ha nem állsz ellen. And see if you can change those moments Azt of is. resistance where you say no
azt is lássad meg, képes vagy-e arra, hogy megváltoztasd azon pillanatokat, amikor nemmel válaszoltál jelenre. És próbáld meg, hogy igennel válaszolj. There is no danger, there is Nincs veszély. Frightening circumstances at the Nincsen moment. félelmetes körülmény, ami téged So I körülvenne guess there most. is no risk to say yes. Úgy érzem, megpróbálhatod, és nincs benne kockázat, hogy ezúttal igennel válaszolj. So you can try. Próbáld How meg it hát. feels Milyen érzés? when you say yes to this manifestation. Amikor For now. erre a teremtésre igennel válaszolsz. Csak most az egyszer próbáld meg. And you know, it's not only saying. És tudod jól, hogy nem csak mondod. It's not only talking yes or no. Ez nem csak egy beszéd, amiben igent vagy nemet mondunk. It's not only word. Ez nem csak a szavak. It's active yes. Ez egy aktív, élő igen. It's that what yes means. Ez valójában, amit az igen jelent. Not only what we think. Nem amit gondolunk róla. And same with no. És ugyanez igaz a nemre is. No in the word form is not so harmful. Nem szavak világában nem annyira ártalmas. But you know what it means on body level. De amikor a test szintjére hozzuk, tudjuk, mit jelent. So letting go is yes. Tehát amikor elengedünk, az az igen. Resigning. Amikor feladjuk. And see if you can say yes even more. És azt is lássad meg, hogy képes vagy-e még ennél is többször igennel válaszolni. You say yes into that which said yes already. Igent mondasz arra, ami már ennek ezelőtt igennel válaszolt. And feel how it feels. Érezzed át, milyen érzés. See if your mind is trying to bring some situation which is not possible to say yes. Vizsgáld meg azt is, hogy az elme próbál-e valamilyen olyan szituációt előhozni, amiben nemmel kellene válaszolnod. Trying to get your attention. Megpróbálja a figyelmedet From this moment megszerezni. into imagined future or Egy past. elképzelt jövő és egy vagy a múlt formájában megpróbálja a figyelmedet magára vonni az elme. Theoretically, there is no point to agree or not. Teoretikusan lényegtelen, hogy egyetértünk vele, vagy sem. You want to feel yes practically right now. Most praktikus módon kell érezned azt a választ, hogy igen. Sometimes no is escaping into Néha a nem válasz egy thinking process. menekülés. Elmenekülünk a gondolkodás világába. When you analyze this instead of really letting go. Amikor az elemzésbe megyünk, ahelyett, hogy elengednénk. Where you run into some spiritual state right now. Hogyha valamilyen spirituális állapotban futunk ahelyett, simply let go. Hogy elengednénk.
Don't run away. Ne fuss el. Be one with this. Legyél teljesen egy Taste mindezzel. in one with this. Ízleld meg egyként. Where none of sounds is separate from you. Ahol az egyik hang sem különálló tőled. Where the voice you hear is not separate. Amikor a hang, amit hallasz, nem szeparált. Where you don't know your shape, form. Ahol nem ismered a formádat, az alakodat. Where you do not divide anything from anything. Amikor nem választasz külön semmit sem. Where your body is not more yours. Ahol a tested nem jobban a tiéd. Where nothing in particular is more yours. Ahol semmi sem a te birtokod jobban, mint Where bármi your más. thinking process is not more yours. Ahol a gondolkodásod From the voice you sem hear jobban a from me. tiéd, mint az a hang, amit hallasz belőlem. Where everything happens in Ahol the egész presence of egyszerűen yours. minden csak a te jelenlétedben jelenik meg In és történik oneness. az egységben. Where there is no me and you, there is just Ahol this. nincs te meg én, ahol csak ez van. This manifestation of sounds, vibrations, Ez a feelings, teremtés. sensations. Az érzetek, a hangok. Where there is no separation. És nincsen elkülönültség. So see if you hear Lássad meg azt, hogy hallod-e your body or the thoughts a testet, of yours a gondolataidat from different place különböző helyről, egy than you másik hear my helyről, voice. mint ahonnan az én hangomat Is it a different space hallod. from where you hear? Ez egy másik, egy különböző hely. Do not fixate yourself only on your body. Ne csak a testedre figyelj most. The body might want to have your attention right now, but Tested lehet, hogy szeretné most a figyelmedet magára fordítani. stay free from that. Maradj szabad ettől most. This is not the only thing happening right now. Ez nem az egyedüli történés ebben a pillanatban. There is oneness happening. So open Az your eyes. egység történik most is. Nyisd And fel once again, a szemedet, check és ellenőrizd le. if the thoughts you perceive A gondolatok, amiket észlelsz, are perceived from different space, különböző helyen észleld őket, from where you hear my voice, attól a helytől, ahol hallod az én or the hangomat, voice of translator, vagy pedig a fordításnak a or the sound hangját, of the tram. vagy pedig a villamosnak a hangját. Is it a different awareness? Ez egy különböző tudat? Is it a different awareness from where you perceive your Ez egy feelings? különböző tudat attól a helytől, ahol az érzéseidet észleled? Is it different from where you perceive sounds? Különbözik attól, ahol a hangokat észleled? Space of the room. Ennek a teremnek a terét? Gross and subtle sounds. Parányi és nagyméretű hangokat? Is it a different awareness? Ez egy különböző tudat? So why then? Now you know why we call it one. Most már tudod, miért mondjuk Because rá you azt, hogy always egy. perceive from the space, same space, Mert mindig everything. ugyanabból a térből, űrből érzékelsz mindent. And now check, És most ellenőrizd le.
if the perception you perceive right now, hogy az az érzékelés, amit észlelsz your mind most, perception, az elmédnek az érzékelése, perceived from different space, különböző helyen észleled, from where you hear my thoughts and sounds. Mint ahonnan az én hangomat és az én szavaimat you might give it érzékeled. interpretation right now, but this is not what I mean. Adhatsz neki egy értelmezést is I ebben a don't mean pillanatban, your de interpretation. nem erre gondolok, és I nincs is mean, szükség rá. If the space from where you Arra perceive gondolok csak, your interpretation ahonnan a saját értelmezéseidet hallgatod, different from the különbözik-e space you hear attól, me, mint ahol hallod az én hangomat. and what want you to believe És mi az benned, ami azt szeretné elhitetni, that your perception is separate? hogy a te érzékelésed az egy egyedi, különálló Is it really érzékelés. separate? Valóban különáll? Or it seems so only? Vagy az elkülönültség csak úgy It tűnik? seems so because you concentrate on that a Úgy lot. tűnik, mert sokszor a figyelmünkkel itt tartózkodunk. So what if you are not fixating yourself És mi történik akkor, hogyha a figyelmünket on nem this erre private fordítjuk, perception, erre az egyéni When you open your észlelésre, eyes, ha kinyitod a your szemedet, attitude, ha nyitottá válsz a and you hozzáállásodban, see if you hear me from different space, és megvizsgálod azt, hogy egy különböző helyről hallasz engem, vagy sem. so this private perception is the mind only. Tehát ez az egyéni érzékelés, észlelés csak az elmében létezik. But you are able to perceive it. De mi vagy képes vagy ezt is Same way észlelni, as you hear me. ugyanúgy, mint ahogy hallod a hangomat. So there is something else, obviously. Hát kell lennie még valaminek azon túl. Obviously there is something else. Nyilvánvalóan van még valami emögött. There is a space where we are all one. Van egy tér, ahol mind egyek The vagyunk, space where everything is one. ahol minden egy. You are now sitting in oneness as oneness. Most az egységben ülsz, úgy, hogy te magad is ez az egység vagy. Our private perception Az egyéni érzékelésünk is just one of the objects. csak egy tárgy, ami megjelenik előttünk. It's just an object Csupán egy tárgy, which you are able to see right now. amit képes vagy érzékelni. And something in us many years ago És valami bennünk hosszú éveken keresztül stepped into believing and thinking that this Abba only lépett be. perception és ebben hitt, hogy ez az egyedüli érzékelés, is you. és hogy ez az érzékelés, See if it's ez true. mi vagyunk. De most vizsgáljuk meg, hogy igaz-e az az állítás. Are you perceiving only this? Csak ezt az egyet érzékeled? Your private thinking? Az egyéni érzékelésünket? Or you perceive my voice also? Vagy pedig ezzel együtt az én hangomat is hallod? Whether you want it or not. Ha akarod,
és akkor is, ha nem. Whether you like it or not. Ha szeretnéd, és ha nem szeretnéd. So it's not for us to make us to believe it what I'm saying. Nem tőlünk függ, és nem rajtunk áll, hogy It's elhiggyük azt, amit mondok. To check in the meditation right now. Inkább használd fel a meditációt arra, amiben vagy, hogy leellenőrizzed ezt. Travel to me, to hear me. Szükséged van ahhoz, hogy elutazzál valahol máshol, menj, hogy hallj engem. Am I not happening in you right now? Nem te benned történik. Én magam is. Am I separate from you? Külön állok-e tőled? Do not analyze it, feel it. Ne elemezzed, csak érezzed. So the mind can say something about this now. Az elmének lehet valami kommentárja ehhez. Automatically. Ez automatikus. But I'm pointing to something different. Én valami másra szeretnék rámutatni. In the same way, I want you to open your eyes. And we will investigate with the eyes open for a while. Ugyanúgy szeretnélek megkérni, hogy nyisd ki a szemeidet. So nothing changes in the pointing. Vedd észre, nyitott szemmel megvizsgálva, hogy ebben az útmutatásban, ahová mutat, nem történt változás. When you watch this direction, vagy ha erre felé tekintesz, can you find one object találsz egy olyan tárgyat, which is separate ami külön áll, from you, ami külön áll tőled, from the seeing, külön áll ettől a látástól, ahonnan látsz. Can you really detect one thing which is separate from the seeing? Találsz-e bármilyen olyan tárgyat itt, ami ettől a látástól külön áll? Am I separate? Én elkülönült vagyok? Is this flower separate? Ez a virág elkülönült? Is the space separate? Ez a tér, ez elkülönült? Is the sound separate? A hangok elkülönültek? Is there really a distance? Van-e egyáltalán távolság? Is there really me and you? Van-e valójában te meg én? Of course, if we go into our memory, persze, hogyha az emlékezetünkbe, kondicionált elménkbe megyünk, az értelmezések világába. Of course it will say there is me természetesen and you. Mondhatjuk, hogy vagyok én és vagy te. But we are not relying on the mind here. De most nem az elmét használjuk az érzékelésre. We ask this priorness. Megkérdezzük azt, ami már előtte is itt volt. Azt a tudatot, ami tudatában van az elmének is. Ami tudatában van az értelmezéseknek és a formáknak. Van-e bármi, ami elkülönült őtőle, ettől? Is there really any distance from anything to anything? Van-e bármilyen távolság? And when you direct your attention in different way, a figyelmedet mondjuk egy másik on the left or right and see részére fordítod, if anything, balra fordulsz, jobbra fordulsz, anything is separate from you. És vizsgáld meg, hogy bármi is elkülönült tőled. Have you ever found one object which is separate from you? Talál-e egyáltalán vala is egy olyan tárgyat, ami elkülönült volt tőled?
So the mind might like it right now or not, or hát az elmének ez most tetszhet, vagy nem tetszhet, értheti, vagy nem értheti. But I'm not asking the mind. De most nem vagyunk kíváncsiak I'm a véleményére. deeper intelligence in you. Ezt a mélyebb intelligenciát kérdezem, ami benned van. And once again, és még egyszer, look at your hands. Look at your hands. Nézz rá a kezeidre. Your legs, your hands. A lábaidra, a kezeidre. Is it different awareness which perceives those hands? Ez egy különböző tudat, ami észleli a kezeidet? Than the awareness which perceives this? Mint az a tudat, ami mindezt észleli? Why then we divide? Miért van szükség akkor elkülönítettségre? This is more us? Ez jobban mi vagyunk? What wants us to believe it? Mi az bennünk, ami ezt akarja elhitetni velünk? Ha megvágnám a kezemet, levágnám a kezemet és oda helyezném. Where am I? Hol vagyok én? Our body is constantly changing all cells. Testünk folyamatosan változik, minden sejt cserélődik. Én ők vagyok? What am I then? Ki vagyok akkor én? And now bring the most private feeling of yours. Most a legprivátabb, legegyénibb érzéseidet is hozd elő. Feeling of yours. A legintimebb. Something which you feel yourself is you. Amire azt mondanád, hogy na ez igazán én vagyok. And see that this is also an object. És lássad meg, of course, hogy ez is csak egy tárgy. From you. Természetesen nem elkülönült tőled. But is it really different from this glass? De valójában különbözik ettől a pohártól? Is it really different? Tényleg különbözik? Or perceived from different space? Vagy egy különböző helyről, térből érzékeled? So as I said a moment ago. Tehát, ahogy egy pillanattal ezelőtt is mondtam. At some point we became fixated. Egy bizonyos ponton fixálódunk, rögzölünk. Mindannyian. This disease of fixation. Erre a rögzített állapotra it means megbetegedtünk. Me, én, én. This. Ez. This body, ez a test, this career, this life, ez a karrier, this future, ez az élet, ez a jövő. Like this is the only object. Mint hogyha ez lenne az egyedüli tárgy, és csak erre koncentrálunk, erre fixálódunk. What if you are everything? Mi van akkor, ha te minden vagy? In some way, bizonyos you know módon how it is to be everything. Ismered azt, hogy milyen mindennek lenni. There is a space van egy tér in you which is aware of benned, everything, ami tudatában van and mindennek. at the same time free of everything. És ezzel egy időben mindentől szabad is. One with everything and free from everything. Egy mindennel, de nem kötődik, szabad mindentől.
So we are only investigating here this fixation. Ezt vizsgáljuk meg, hogy miért fixáltunk magunkat egy bizonyos helyre. And it's also not to get rid of this feeling, this private feeling. Nem szükséges, hogy megszabaduljunk ettől a privát érzettől, egyéni érzettől. It's not for us to change our character, nem szükséges a karakterünket megváltoztatni, a testünket. Not at all. Egyáltalán nem szükséges. See, if you are sick for this disease of fixating only on one object. Lássad meg, hogy vágyódsz-e erre a betegségre, hogy csak egyetlen egy tárgyra fókuszálsz mindig. De ne ítélkezz, hisz az egész emberiség goes for this disease at some point. Keresztül megy ezen a betegségen egy bizonyos ideig. Where we ignore our basic nature. Amikor ignoráljuk, where we ignore megtagadjuk the a valódi természetünket, az egységet a mostban. Where we are blind. Amikor vakok vagyunk erre. Where we walk like this. Amikor szemellenzővel járunk. And now we investigate and we just take off these glasses. És amikor levesszük, of course this also is here, akkor present. Itt marad ez is, jelen lesz, természetesen. But not only this. De nem csak ez. Once again, see if you perceive yourself, még egyszer your body, vizsgáld meg, hogy a testedet from different space különböző térből érzékeled, anything. mint amiben bármi mást is érzékelsz. What happens in between? Mi történik? You see this a and you see this is me? Amikor ránézel erre, azt mondod, ez én vagyok? What if you will not say anything at all? Mi lenne, ha nem is mondanál semmit? Is there really a division? Akkor lenne elkülönültség? When you stop talking? Ha abba hagyod a beszédet. Where you're not using the interpretation? Mikor nem használod az értelmezéseket, van-e abban elkülönültség? It exists only in the mind interpretation. Csak az elmének az értelmezéseiben létezhet, csak is ott. And the funny thing in the same time is, és mi a vicces, hogy ezzel egy időben, very funny thing is, nagyon vicces, that while we inquire this way, hogy miközben ezt a vizsgálódást végezzük, and we discover obviousness of oneness, és fölismerjük a nyilvánvalóságát ennek az egységnek, it does not switch this intimate feeling of nem változtatja meg ezt az egyéni érzetünket, hogy egy testben vagyunk. So we still have thinking, we still még mindig képesek vagyunk gondolkodni, érezni. But there is a deeper intelligence. De van egy mélyebb intelligencia. We are waking up into deeper intelligence. Felébredünk erre a mélyebb intelligenciánkra. And we are not switching off és nem kapcsoljuk nem kapcsoljuk ki ezáltal a testünk létezését. Ugyanúgy funkcionálhat, gondolkozhat, érezhet. It can go through life. Ugyanúgy haladhat az életben. Simultaneously. Együtt. Egy időben. So we are not even against this. We are not against this. Tehát nem is vagyunk ez ellen. Nem tagadjuk meg ezt. Right now. Élő most is. It feels. Érez, érzékel. So we can switch your perception.
Tehát átkapcsolhatjuk az érzékelésünket egy beszűkült érzékelésből egy nyitott, teres érzékelésbe. Because this private perception is also cool. Mert az egyéni érzékelés is teljesen rendben van, ez is nagyon vagány. Fun. It gives us a lot of pleasure. Egy csomó örömöt okozhat, egy csomó poén van benne. Mind a kettő jó. No? But it's so sweet. But see, ez is nagyon kedves. De lássuk azt is, this is also a changing objects of the bigger picture. Hogy a nagyobb képben ez is csak egy változó tárgy. And it happens in your presence, in the presence. És a te mély jelenlétedben zajlik, történik az ő változása. So when you feel this too much, tehát amikor túlságosan csak ezt érzékeled, when you are tired of this claustrophobic feeling, amikor ebből a klaustrofóbiás érzetből eleged lett, you can remember, emlékezz akkor, this deeper picture, hogy van egy mélyebb kép is, létezik egy mélyebb kép is. If we go to the photographer, mondjuk elmennénk egy fotográfushoz, and you will say, I would like to have a portrait. És megkérnénk, hogy készítsen rólunk egy portrét. And the photographer will make a picture. És a fotós elkészíteni a képet rólunk. And you will take this picture. És megfognánk ezt and a képet. You will see your face. És látnánk rajta az arcunkat. But the picture is like this. Okay. Here, let's look mondjuk at those egy ilyen méretű kép lenne csak, és ezen a mi arcunk lenne. Is it only human? Is it only a body on this picture? Csak egy test lenne? Csak egy embert látnánk a képen? Or there is everything, like vagy the minden, space, a the tér, clothing, a everything ruházat, is there. minden ott van. So what in us wants to say and feel? Mi az bennünk, ami azt mondja, I'm this body only. Én csak ez a test vagyok. So if I have a camera, this camera, egy kamera, mondjuk ez a kamera, ami fölveszi a történéseket, and you later on you watch this és később video. lejátszod ezt a videót, is it only you recorded? Csak te leszel a képen? Or everything what's here? Vagy minden, ami itt a térben megjelent, ott lesz? It's everything, no? Minden ott lesz rajta, nem and igaz? Something in us say, no, only this. I'm de valami here. bennünk azt mondja, csak én. Here's my shape. Ez az én formám. But check now. Close de your eyes. vizsgáld meg, ha kell, csukd be a szemed hozzá. And I'm not asking your memory, not asking your... Nem az emlékezetedet kell használni. What you think. Nem arra vagyok kíváncsi, hogy mit gondolsz. Feel into this moment. Érezzed át Close ezt a your eyes for a pillanatot. second. Egy pillanatra hunyd le a szemedet. And see if this moment lássad, hogy ez a pillanat has a particular shape? Ennek a pillanatnak body shape? Bármilyen formája van? Egy testforma? Right now, having a shape of your body? Az érzékelésednek most a tested What's your direct formája? knowing right now? Mi a direkt tudásod most? Mi az, amit egyenesen ismersz most? Do you know your shape really? Valóban ismered a formádat? Precisely. Pontosan, precízen? You have to really try and struggle to make it so. Valóban erőfeszítést kell tenned hozzá, hogy megpróbáld. If you are not trying and pushing this right now? És mi van akkor, hogyha most ezt nem erőlteted?
Do you really have a shape? Tényleg van formád? What's the shape of the awareness itself? Van-e a tudatunknak formája? You, I mean you, what's the shape of yours? A tied, a te tudatodnak milyen formája van? It's everything. Absolutely everything. Ez minden. Ténylegesen minden. And nothing at the same time. És ezzel egy időben and no semmi. particular thing in the same time. És egyetlen you know why? Bizonyos dolog sem. Because this previous shape already passed away. Tudod miért? Mert a forma már megváltozott. Your previous thought already passed away. Az előző gondolatod már tovatűnt. Shape of life for a moment, but egy pillanatra az életben egy forma volt, de ez a forma már eltűnt. So it's alive, it's open, it's tehát nyitott, élő, everything, ez minden, everything, teljes mértékben minden. You perceive is you for a moment. Minden, amit érzékelsz, az te vagy ebben a pillanatban. But you are free from it. Úgy, hogy ennek ellenére szabad vagy tőle. Mert amit érzékelsz, az időleges csak. But what perceive temporariness? De mi az, ami ezt az időlegességest képes észlelni? I don't want to say what it is. Nem akarom megnevezni, but vagy felcímkézni, hogy mi ez. You are there. De tudod mit? Why? Ez vagy te. Miért? Because you perceive. Mert érzékelsz. So you are there as no thing. Te ott úgy vagy jelen, ami nem egy tárgy, nem egy valami. Ezért felfoghatatlan. Whether you like it or not. Ha tetszik, ha nem, akkor is így van. So this shape is already gone. Ez a forma már a múltban van. Where? A szavaim, azok is már eltűntek. Hová lettek? This inhalation is already gone. Where? Ez a lélegzet is már tova tűnt. This sound. Ez a hang. And this. És a következő. And see why I'm saying you are free from this. Azt is lássad why meg. Am I saying you are free from the world miért mondom as azt, well? hogy szabad vagy mindettől, és hogy szabad vagy a világtól is. You are the world, everything in the world. Te vagy minden, ami a világban csak létezik. And see why am I saying you are free from it? És miért mondom mégis azt, hogy szabad vagy tőle? Because it passes. Azért, mert el fog múlni. But being aware of it is de a still tudatossága here. neki, az itt fog maradni. Your previous problem already gone. Az előző problémád már nincs jelen. Your previous state already gone. Az előző állapotod már nincs jelen. What's not gone? Mi az, ami itt maradt? That what's not gone, it's not the object. Az, ami nem képes so you will eltűnni, never find it. Az nem a tárgy, the same ez way nem we egy tárgy. find objects. Tehát nem vagyunk képesek meglátni, megtalálni úgy, mint ahogy egy tárgyat találnánk you can meg. only wake up to this deeper intelligence. Csak tudatára ébredhetünk ennek a mélyebb intelligenciának. Where you can say it must be so, it can't be otherwise. And that's it. Felismerhetjük, hogy ennek így kell, hogy legyen, másképp nem is lehetne. Ennyi. So you will never find awareness. Tehát nem vagyunk képesek megtalálni a tudatot. Because you are awareness. Mert az vagyunk. It would be post factum. Ez egy tény lenne.
So the mind can say yes into something which was before already. Az elme csak arra tudna igent mondani, ami már annak előtte létezett. Or it can say no. Vagy pedig nemet mondhat rá. To something which was prior before already. De megint csak egy olyan dologra mondaná, ami őt megelőzi, előtte is létezett. So you are not only that what the mind says. Tehát nem lehetünk csak az, mint amit az elme megfogalmaz, hiszen ez csak egy időleges rezgés, vibráció. You were already before. Már annak előtte ott voltál, nem igaz? If you wake up, you will wake up into something you were already before and always. Ha felébredsz, arra ébredsz föl, hogy az vagy, ami mindig is ott volt már. Ha nem ébrednél föl, it doesn't matter. Akkor nem számít. You are what you are. Akkor is az vagy, ami vagy. It's perfect. És tökéletes. So what is actually waking up? See. Lásd meg azt is. Mi az, ami képes felébredni? The voice you hear in your head? A felébredés az egy hang a fejedben? I don't understand, I understand, I don't know if I understand. Nem értem, nem vagyok benne biztos, hogy értem. Are you relying on this? Erre hagyatkozol most? Are you relying on that from where you hear it? Vagy pedig arra hagyatkozol most, so it actually doesn't matter what the mind will say. Mindezt hallod. Because you are awareness already. Hát tulajdonképpen lényegtelen, hogy az elménk milyen választ ad most, hiszen ezt valahonnan halljuk, amit ő mond. Tulajdonképpen lényegtelen, hogy ő most mit szeretne mondani. So you will see here words, sounds, reflections. Látod itt a reflexiókat, visszatükröződést, hangokat, szavakat. But you are awareness of it. De te vagy az a tudat, ami érzékeli ezeket. So you want to find this in the sound or in the ha meg szeretnéd találni a hangokban, vagy a szavak világában, it's not possible. Nem lehetséges. It's not possible. Ez nem lehetséges. Why? Miért? Because awareness is already shining, and it was always shining. Már fénylik, már megvilágítja mindezt. For the whole universe is shining. Örökkön örökké. Az egész univerzum is ugyanígy fénylik, és ezzel te egy vagy. Nem csodálatos? You are one with the sun, which illuminates. Egy vagy azzal a nappal, ami mindent megvilágít. When they discover it, amikor felfedezik, they construct the term awareness, or akkor létrehozzák ezt a fogalmat, hogy tudat vagy a forrás. Because there has to be a source of this manifestation. Kell lenni egy forrásának ennek az egész teremtésnek. Can it exist without the source? Lehetséges lenne, hogy úgy létezne, hogy nincs is forrása? We are the source. És mi van akkor, ha feltételezzük, mi vagyunk ez a forrás? So human beings is quite a funny species. Elég érdekes élőlények vagyunk, mi emberek. Body, itt vagyunk egy testben, the mind, itt van az elme, language, a nyelvezetünk, az érzékelésünk, wisdom even, religion még bölcsesség is van, vallások, mysticism even, és miszticizmus. All of this, having mindez, this, hogy ez lenne. We can discover that we are prior with the source. We are one with the source. Hogy mi egy vagyunk a forrással, mi mindent megelőzünk. And it does not switch this. És nem változtatja mégsem meg ezt. Ezt is békén hagyja úgy, ahogy van. It's still this. Még mindig ez ugyanaz marad. But we have access. We are that in reality. De be tudunk lépni oda, where this is happening. Ahol mindez történik, és amiben minden történik. All of this. Az egész. So it's quite fun, no? Ez izgalmas és poénos, nem? So being a body. A testnek lenni. By being a body, we can say we are not the body only. Csak a testként mondhatjuk azt, hogy én nem a test vagyok. Ez ellentmondásos lehet. But it's not. De mégsem az. The funniest part of it is that it really does not switch our
legszórakoztatóbb része az, hogy nem változtatja meg az emberi életünket. The body sensation. It might temporarily switch for like, let's say. Lehet, hogy időszakosan. For a while when we meditate, or for a while that we like are in shock hearing this message. Vagy egész egyszerűen sokkot kapunk, halván ezt az üzenetet spontán módon. De valójában nem szűnik meg ez az érzékelésünk. And while having this experience, és miközben ezt érzékeljük, fully, teljes mértékben, when we might discover that we are not only that we are really elfedezhetjük, hogy nem csak ez vagyunk. Everything. Hogy tényleg minden vagyunk. But everything is a temporary aspect. De minden, még maga ez a szó is csak egy időleges aspektus. Not a particular thing is your permanent aspect. Tehát nem egy bizonyos dolog, mint valami, ami örökké létezik. Right now. Itt és most. And always. És mindig. So where can we die? Hogyan lennénk képesek meghalni? If we are everything. Ha minden vagyunk, és nem csak ez. Where we can escape? Where hova we are menekülhetnénk? Or can we really make a mistake? Képesek vagyunk egyáltalán hibázni? Is there really a mistake? Létezik egyáltalán olyan, hogy hiba? Létezhet? Van-e olyan, hogy hiba? Of course, the mind will have its own persze az elménk preferences. Majd el fogja mondani, hogy hogy szeretné. De még ezt is megengedhető. Benne van az egészben. We can even disagree, we can resist, that's beautiful. Ellenállhatunk, nem érthetünk egyet. Ez a csodálatos, elképesztő, nem? Where can we go? Hová is mehetnénk? Where we are not yet there. Ahol már nem vagyunk ott eleve. So this radical acceptance does not come from the effort of our mind radikális elfogadás nem az elménknek az erőfeszítéséből ered, hogy ez legyünk. A radikális elfogadás where we understand what I'm pointing here. Az, amikor megértjük valójában, hogy mire is mutatok rá itt és most. It's like a very, very precise thing actually. Just understand. Egy nagyon-nagyon precíz dolog. Csak meg kell, hogy értsd. You are able to discriminate those things. És képes leszel megkülönböztetni ezeket a dolgokat. I'm just giving words for you to check. Én csak szavakat adok, amik I'm not trying to convince you. De képes vagy leellenőrizni te magad. Semmiről sem szeretnék meggyőzni. I'm happy you came, and you can check. Tehát csak ezt adom neked, és te ezáltal leellenőrizheted, hogy így van-e. So our awareness was never hidden. Tehát a tudat sosem volt elrejtve. It was always on. Mindig is be volt kapcsolva. It was never off. Sosem kapcsolt ki. Even if in this moment we realize, oh wow, it's még on. Akkor is, hogyha ebben a pillanatban vettük észre, hogy be van kapcsolva. Is it
on from now, or it was on before as well? Csak most kapcsolt be, vagy pedig mindig is be volt kapcsolva? But something in us just didn't have this perspective maybe only. De lehetséges, hogy valami bennünk még nem tekintett rá így, nem látta még meg. Is it difficult? Nehéz ez? What I'm pointing, is it difficult? Amire rámutatok, az nehéz? No, it's obvious. Nem, in some nyilvánvaló. Point it's obvious. Egy bizonyos ponton nyilvánvaló. Obvious. Egy bizonyos szemszögből nyilvánvaló. Why? Miért? Because you are it. It would not be object if you were not it. Hát ez vagy te. Already. How this word could be familiar? Ez, hogyan lehetne ismerős számodra ez a világ? Only we expect something to happen, but this is not an event. Awareness is not event. It's shining always. Hogy valami majd történni fog, de a tudat az nem egy esemény. So it's only the mind attitude. Mindig világított. Ez csak egy hozzáállás. So this is our attitude. Ez a mi hozzáállásunk. You can follow this, of course. Ezt is követheted persze, if you like. Ha szeretnéd. Miért is ne? But are you really relying on that what you think? De tényleg csak arra hagyatkozhatunk, really amit gondolunk? Még arra se hagyatkozom teljes mértékben, amit mondok. Egyetlen egy dologra hagyatkozom. I'm relying on nothing. A semmire valójában. A semmiben megbízom, a semmire hagyatkozhatok. And I'm relying much more on something which I cannot find. És valami olyanra sokkal jobban hagyatkozom, amit nem vagyok képes megtalálni, mint arra, ami nyilvánvalóan jelen van és megtalálható, és ami tapintható és igaznak tűnik. Tudom, hogy ez nem and I cannot rely only on that. Nem anyagi, és mégsem hagyatkozhatom csak erre. I cannot rely on my conditioning. I was speaking with Muriel today in the morning. Kondicionáltságomra sem hagyatkozhatok. We both said that we cannot rely on ourselves. Beszélgettem, és tulajdonképpen megállapítottuk, hogy nem bízhatok magamban. Ebben a testre nem hagyatkozhatok, really, nem bízhatok. Tényleg nem. I cannot rely on this conditioning. Erre a kondicionáltságra, erre se hagyatkozhatom. Because I don't know what's gonna happen tomorrow, really. Mert nem tudom, hogy holnap mi lesz egyáltalán. Really tényleg nem vagyok képes kitalálni. So I invest so much then. Akkor miért fektessek so much on ilyen nagy mértékben ebbe? Miért forduljak minden figyelmemmel erre? But I truly feel I can rely. De teljesen igazán úgy érzem, hogy megbízhatok on that what sees that everything is temporary. Abban, ami látja azt, hogy minden csak időleges, minden csak egy változás. And this relying, it's not same as in this psychic world. És ez a bizalom, ez nem ugyanaz, mint ami ebben a this relying is just openness of not knowing. Bizalomnak nevezünk. Inkább csak egy nyitottság arra, hogy nem is, amit nem ismerünk, és elfogadni azt, hogy rendben van, ha nem ismerünk mindent. And in the same time being és ezzel egy idővel aware of knowing and létezni, not és tudatában lenni a tudásnak és a nem tudásnak, egész egyszerűen a létezés
Figyel. Presence. A jelenlét. Source. Forrás. Active now. Most Shining is aktív. Now. Most is fénylik. And always. És örökkön örökké. So before we go for the break, hát mielőtt a szünetünket megkezdenénk, because I don't want this session to be too long, because then we might go mental again. Nem szeretném, hogy ez a délelőtti alkalom If most you want túl to hosszúra reflect on nyúljon. something from this meditation, Ha ezzel a meditációval kapcsolatban lenne bármilyen hozzászólásod, észrevételed, we can do it, but just on this meditation, okay? Akkor kérlek, if you want to share something, ha valamit meg szeretnél osztani, vagy concerning that pointing, vagy ezzel az útmutatással kapcsolatban van bármi észrevételed, vagy kérdésed, akkor kérlek. What's clear, maybe, or hogy mi az, ami tiszta. What's obvious, maybe. Mi az, ami nyilvánvaló. That was something strange what I was talking, or not really? Furcsa volt az, amiket mondtam, vagy ismerős. No? For somebody was like weird or not? Volt-e bárki, akinek furcsa volt? No? Nem? No. So can we just rest in this understanding? Hát ebben a megértésben képesek vagyunk megpihenni? If we wake up, ha it's felébredünk, just a way of saying a felébredés csak egy kifejezés. Are waking up to that which is already aware. Arra ébredünk fel, ami tudatában volt mindig is annak, ami van. So it's not about the event. Tehát ez nem egy esemény. It's only about that you will discover, you are discovering right now. Inkább csak felfedezzük azt, amit felfedezhetsz most. A fénylő tudat. What more we want? Mi más kellene még? For the mind it might be disappointing. Az elme számára ez csalódottságot okozhat. It could be disappointing for the mind. Lehetséges, hogy az elmének this is not an csalódást okoz. It is our right. Mert nem értünk el semmit. Ez az alapvető jogunk. So the mind might be disappointed. És ez lehet, hogy az elmét csalódottá teszi. Anyone would like to share something? Bárki is szeretne megosztani bármit is? Na, tehát először is nagyon köszönöm ezt az útmutatást. First of all, I would like to thank you for this guidance. A hatalmas terességet kaptam. I received a huge space. Olyan, mint hogyha nagyon sokkal hátrébb léptem volna önmagamtól. It feels I step back a lot of steps from myself. És annyira látom a gondolataimat. And I see very much my thoughts. Viszont van egy nagyon-nagyon kekeckedő gondolat. But I still have a thought that is refusing or questioning. Az egységet kritizálja ez a gondolat. It megkérdőjelezi inkább. Forms a critic or questioning the oneness. Ez pedig úgy hangzik, hogy and this is how it goes. Hogy én érzem az én testemet. I feel my body. Viszont nem érzem a te testedet. But I don't feel your body. Yeah.
Yeah, but you don't have to feel, I mean, you feel your body. Nem szükséges, hogy érzékeld Oké. You feel your body more, yeah? Te jobban érzed a saját testedet. Én is jobban érzem a saját testemet. Each of us has a slightly different perception. Különböző érzékeléssel rendelkezünk, különböző érzésekkel. Slightly different. Különböznek ezek. But does it really matter from the standpoint of awareness? Van-e bármi jelentősége each of us a has tudat a slightly different movie, slightly different. Mindannyiunknál van valami kisebb But eltérés. Is there really a different source? De maga a forrás tekintve van-e különbség? Nincs, viszont ez a gondolati struktúra, but this thought structure ezt az egy érvet tartja fönt az elkülönülésre. Can hold up this structure only to create the separation or hold on to separation. Yeah, and it's very good to say it like this. It's good. És ez nagyon jó, hogy ezt így kijelented, hogy látod és elmondod. Ez látva van. Yes, this is seen. Yeah, because for some people it's very convincing. Mert valaki számára ez nagyon meggyőző tud lenni. It could be very convincing that I'm not feeling you, I'm not feeling your body, so nem érzem a te testedet, ezért nyilvánvalóan and you are here. Ezek szerint te ott vagy, én meg itt vagyok. But in a way, this is the mind saying, no? De ez inkább az elmének a megfogalmazása, ez az egyéni látásmódnak a megfogalmazása. Igen, ezért kezdtem így a mondandómat. That's why I started with I wanted to say like this. Hogy látszik ez a vezérgondolat, ami ezt létre akarja hozni, ezt a szeparáltságot. It shows this thought thread that wants to create this separation. Exactly. And it's very good to say it open because you say nagyon jó, hogy nyíltan ezt kijelented. In your own seeing and you say it loud. Saját látásod által. It's really not an argument for the awareness. Nem képez vitatárgyat a tudat számára. Nem. No. Okay, thank you. Köszönöm. Okay, guys, so we make a break because I don't want this to be. I want you to maybe in the break. Most akkor egy kis szünetet tartunk, és I don't know what, but just let's have a break. Hogy nem tudom, hogy mit is szeretnék. I don't want this to be too mental. De nem szeretném, hogy túlságosan az agyunknak adjuk mindezt. 3 o'clock. És mikorra is térünk vissza? 3 órakor folytatjuk. Was new to you, tehát ha bármi új volt számodra most, if something like was shocking or new, ha valami sokkoló volt, stay vagy új, with it. Engedd meg, hogy vele maradjál a szünetben is. És utána jön majd az utolsó felvonás, és ha szeretnéd, akkor akár beszélhetünk róla. Thank you. Köszönöm nektek.